kevesebb a munkajárulék bevétel, amiből ugye Magyarországot működtetjük, az oktatást, a nyugdíjakat, az egészségügyet, a közigazgatást, a honvédséget. Tehát én azt gondolom, hogy az elmúlt években például az egy nagyon komoly vita volt, hogy strukturális viták folytak, miközben valójában finanszírozási válság van Magyarországon, munkahelyeket kellene teremteni. Az fogja Magyarországot megmenteni. 3 dologra van szükség Magyarországon szerintem. És a 3 dologra egyedül a Jobbik képes. Föl kell számolni a politikus bűnözés, és a politikusok felelősségre vonhatóságát meg kell teremteni. A másik, a magyar gazdaságot talpra kell állítani munkahelyek létrehozásával, a harmadik pedig közbiztonságot kell teremteni Magyarországon. Erre a 3-ra ma Magyarországon a Jobbikon kívül senki nem képes. Mindegyik esetében az a kérdés, hogy honnan lesz erre pénz, de ugye miközben nem pénzkérdések. A politikus bűnözés felszámolása nem pénzkérdés. Az, hogy a mentelmi jogot eltöröljük, és mondjuk a politikusokra dupla büntetést szabjunk ki, hogy mondjuk egy politikus elkövet egy törvénysértést, ne az járjon a fejében, hogy hú, ezt meg fogom úszni, mert mentelmi jogom van, hanem az járjon a fejében, hogy a Jobbik kormány intézkedése révén engem dupla büntetés fenyeget, ha megsértem a törvényt. Ez nem pénzkérdés. Nem pénzkérdés a parlamenti képviselők végkielégítésének eltörlése, a vagyonosodási vizsgálatok kivetése a politikusok számára. Ezek egyszerűen politikai akarat kérdését. Ha már a mentelmi jogot említette, mai hír, Morvai Krisztina a József Nádor téren tilosban parkolt, éppen meg akarták bilincselni az autóját, és a mentelmi jogára hivatkozva akarta elkerülni ezt az Index nevű internetes portál egyik újságírója írta, ha nem haragszik, megkérdőjelezem ennek a valóság alapját. Hazudnak. És mindenki hazudik, aki ezt a hírt átveszi innentől kezdve. Hát most belemeltünk egy ilyenfajta értelmezési vitába, de szerintem ez komolytalan lenne ennek a műsornak a komolyságához. Jó, tehát akkor most vagy nem ismerik be, vagy pedig azt mondják, nem tudom, hogy mi történt. Hát most szerintem olyan fontos kérdésekről beszélgetünk, hogy egy kerékbilincnél ragadjunk, mert akkor... Nem a kerékbilincnél, a mentelmi jognál. A mentelmi jog szerintem fontos kérdés valóban. Az elmúlt napok, hetek, hónapok történései során kiváltképp fontos kérdés, csak azért furcsa, mert hogyha ez így van, akkor Morvai Krisztina is előszeretett terelni a mentelmi jogával. Nem hiszem, hogy előszeretett terelni. Rendőrség megerősítése, és emellett csendőrség felállítása szerepel még a programjukban. És még önfenntartó börtönök létesítése is. Önfenntartó börtönök létesítése. Pénz. Hát most erre ha megint erre azt mondjuk, nem, szerkesztő, most jön a meglepetés. Hogy az adósság átütemezése vagy újratárgyalása, akkor kérdezek tovább. Hát a szerkesztő, hogyha ismeri az önfenntartó börtön fogalmát, akkor pont arra jön el, hogy ezzel pénzt spórolunk meg. Hát, hogyha az önfenntartó börtönnek pont az a lényege. A csendőrség kialakításában nem spórolunk meg. De az önfenntartó börtönnek pont az a lényege, hogy az ott lévő elítéltek a saját fenntartású költségeit saját maguk termelik meg. Hát ez nagyon sok pénzt jelentene ugye a büntetés végrehajtás számára, amit megspórolna. A csendőrség felállítása hosszú szakmai vita volt a Jobbikon belül, ezt én nem titkolom, hogy a csendőrséget a rendőrségen belül vagy azon kívül állítsuk fel, hogy szükség van egy ilyen rendfenntartó szervre, az biztos, és ez nem pénzkérdés. Nem tehetjük föl mindig azt a kérdést, hogy hoz-e profitot, hogy mennyibe kerül. Emberek halnak meg. Hát ezt a szerkesztő is tudja, önnek is vannak szerettei, gondolom ön is nagyon félti a szeretteit, szükség van egy ilyen rendvédelmi szervre. És mi azért gondoltuk úgy, hogy ezt a rendőrségtől függetlenül, már azzal szorosan együttműködve kell felállítani, hogy számtalan európai országban egyébként működik csendőrség a rendőrség mellett, mert sajnos a rendőrség rendbetétel azért nem lesz olyan egyszerű feladat. Az most egy Bermuda háromszög, ott mindenféle jó kezdeményezés könnyen eltűnik, úgyhogy jobbnak látjuk, meg egyszerűbbnek, meg talán olcsóbbnak is, hogyha a rendőrségtől függetlenül építjük fel a csendőrséget. Muszáj tovább lépnünk, szociálpolitika, nyugdíj, milyen modellt képzelnek el? Hát itt a nyugdíjaknál is ugye, mivel ilyen svéd modellről, meg indexálásról folyt a vita, valódi lényegről nem történt párbeszéd. Azon gondolkodtunk tényleg, hogy a Fidesznek küldünk egy narancssárga, az MSZP-nek meg egy vörös homokozó lapátot, és ott ezt a eléggé méltatlan nyugdíjvitát a homokozóban játsszák. Valamelyik párt ezt megvalósította, csak Pinocchio volt egy plakáton. Lehet, mi azért nem küldtük el, mert hogy aztán az SZDSZ megsértődjön, hogy kimarad a homokozásból. Ez most dupla fedelű mondat volt, ugye? Hát, akinek van füle a hallás, az biztos hallotta, akinek nincs, az meg majd ezt a nézők eldöntik, de majd gondolkodik rajta. De térjünk vissza a nyugdíjakra. Mi egy olyan nyugdíjrendszert képzelünk el, ahol nem a nyugdíjjárulékokat kell növelni, és nem a nyugdíjkorhatárt kell növelni azért, hogy egyre szűküljön ennek a kasszának a lehetősége, hanem a nyugdíjjárulékot fizetők körét kell kiterjeszteni. Ez pedig hogy megy? Egyedül munkahelyteremtéssel. Tehát ez a legfontosabb kérdés, hogyha akármilyenféle modellben, meg strukturális átalakításban gondolkodunk, ha nem tudunk munkahelyeket teremteni, akkor nem lesz a nyugdíjkasszának bevétel, akkor teljesen mindegy, hogy próbálunk varázsolni. Ez az egyik. Mondom tovább, mert itt több lépésből áll. A másik, mi a kötelező magánnyugdíjpénztárakat megszüntetnénk, és azt visszavezetnénk az állami rendszerbe, az alapnyugdíj az igenis legyen állami felelősség. Ha Bokros Lajos erre azt mondja, hogy az állam rossz gazda, akkor ez önmaga kritikája, még ő az állam addig valóban rossz gazda volt. Bevezetnénk a szülői életjáradékot, ami azt jelenti, hogy azok a nyugdíjas szülők, akik tisztességgel fölnevelték a gyermekeiket, jobb nyugdíjat kapjanak. Hogy lehet ezt elérni? Úgy lehet elérni, hogy a dolgozó gyermek a személyi jövedelemadójának egy bizonyos százalékát közvetlenül a szülőnek tudja utalni egy nyugdíjkompenzáció keretében, és van még egy
az érzetjavító javaslatunk is, ezt még hagy mondjam el, megengedi a szerkesztő úr. Ez pedig egy lengyel modell, amelyen modellekről beszélünk. Mi az egykori pártnyugdíjasok, a állampárt vezetőinek luxusnyugdíját visszanyesnénk minimálnyugdíjra, több 100 000 forintos nyugdíjakat tönkreverték az országot, most pedig lógatják a lábukat, és az így megspórolt pénzt pedig szétosztanánk a kis nyugdíjasok között. Megtennék azt, hogy még a választási kampányban, a választások előtt csinálnak egy olyan nagyon egyszerű táblázatot, hogy az ígéreteink kiadási oldala hány milliárd forint, és a remélt bevételi oldala hány milliárd forint. És akkor meglátjuk. Meg fog lepődni, szerkesztő úr, van egy civil szervezet, amelyik ezt vállalta, ezt a feladatot, és tudja, hogy melyik pártot programját találta a leghitelesebbnek? No, melyikét? A Jobbikét. Ez melyik civil szervezet? Nem tudom már az interneten, most nem tudom ennek megmondani az interneten, hogy mit ígérnek, talán ezzel az MDF-é a leghitelesebb. Én úgy emlékszem, hogy a Jobbiké, de 2,7-es az átlagja az önökének. Nem, a miénk az 3-as és megelőzi a Fideszit, de ebben nem menjünk bele. MDF is 3-assal kezdődik egészen biztos. Hát miénk is, de az biztos, hogy a Fidesz és az MSZP programját megelőzzük ilyenfajta hitelességi faktort illetően. Úgyhogy hát ebben nagyon sokféle szempont közrejátszott, de azt ők is megállapítják, hogy nem számon kérhető, nincsenek konkrét vállalások, és nincsenek konkrét számok. Nem, bocsásson, mert pont azt mondja, hogy a Jobbik programja az, ahol a legtöbb konkrét vállalás és konkrét ígéret van, ellentétben az MSZP vagy a Fidesz nagyon üres, közhelyszerű programjai. Nem akarom kihagyni a külpolitikát. Trianon revíziója. Mi lesz ezzel? Hát azt gondolom, hogy 90. évfordulóhoz érkeztünk el, a trianoni békediktátum 90. évfordulójához. Tehát a minimum az volna, hogy Trianon napját június 4-ét tegyük nemzeti emléknappá, illetve hogy a határon túlra szakított magyar testvéreinknek adjuk meg a magyar állampolgárságot. Ezen túl, amit én reális célnak tartok, az autonómia törekvésének, az önrendelkezési törekvéseknek az elérése, megsegítése, akár a Lisszaboni szerződés újratárgyalása által rákényszerítve Európát. Hát van, akit rá lehet még erre kényszeríteni talán, aki még nem tagja az Uniónak, de aki már tagja az Uniónak, azt hogy a csodába lehetne rákényszeríteni? Úgy, a Lisszaboni szerződés Magyarországon újra nyitják, akkor ez nagyon-nagyon érdekes jogi helyzetet teremt, hiszen a Lisszaboni szerződés abban az esetben, hogyha Magyarország ezt valamilyen módon újra tudja nyitni, ez ugye most alkotmányjogászaink lázasan dolgoznak. Én meg azt gondolom, hogy ez nagy lehetőséget jelent a elszakított magyar testvéreink autonómia törekvései számára. És még egy dolog, amit reális célnak tartok, ha már a regionális gazdasági együttműködések korában élünk, akkor miért nem fűzzük szorosabbra a gazdasági kapcsolatainkat az elszakított magyar területekkel, hiszen ez nekik is, nekünk is komoly gazdasági lehetőségeket rejtene magában. Utolsó kérdésem van, a kultúráról szerettem volna többet beszélni, de ezt mindenképp meg akartam kérdezni. Tényleg meg akarják szüntetni a kereskedelmi televíziókat? Gondoltam, hogy ez lesz az utolsó kérdés. Pedig ezt nem utolsónak szántam ám. Igen. Jó, de hát mi azt gondoljuk, hogy a TV2 és az RTL Klub sajnos nagyon alaposan visszaélt azzal a bizalommal, amivel a magyar társadalom őket koncesziós joggal, ugye földi sugárzással. Nem így gondolja. Több millió nézőnek sokkal jobb kereskedelmi csatornák lesznek. Nem azt mondja, hogy nem lesz kereskedelmi csatorna Magyarországon. Mondják meg, hogy a több millió néző mit szeressen nézni. Nem, hanem azt szeretném, hogy az RTL Klub meg a TV2 ne legyen politikai háttérrel működtetett csatorna, és hát ez nagyon komoly harcok ellenek. Fölmerült önben a kérdés persze, hogy hát honnan merítjük az erőt. A Jobbik honnan meríti az erőt. Erre hadd mondjak csak egy mondatban egy példát. Berettyújfaluban jártam, a fórum több száz fő vett részt, és a fórum végén odajött hozzám egy 95 éves bácsi, aki elmondta az életét, hogy mennyit kellett neki küzdeni, világháború, 56, megtorlások, ávó és a többi. A beszélgetés végén oda nyújtotta a kezét, kezet fogtunk egymással, ez az idős úr, 95 éves idős úr elsírta magát, és azt mondta, hogy 95 éve magukra várunk. Úgyhogy innen merítjük az erőt a magyar emberekből. Higgy el, hogy a magyar emberek sokkal többet érdemelnek annál, mint amit a kereskedelmi csatornák nekik nyújtanak. Ön nem tudom, hogy hogyan vélekedik azokról a műsorokról, amik ott sugárzanak. A mi általunk elképzelt kereskedelmi médiumok, értékeket, szórakoztatás, sorozatokat, ugyanúgy lesz minden, amit az emberek szeretnének. Persze válaszolhatnám azt nagyon frappánsan, hogy nincs otthon tévénk, úgyhogy sehogy sem vélekedem. Most muszáj befejezni. Csak nem lesz politikai manipuláció, mert Magyarországon az embereknek nincs szüksége tovább a tudatmosásra. 60 éve büntetik a magyar embereket a lelkük folyamatos gyalázásával. Elnök úr, köszönöm, hogy itt volt velünk. Én köszönöm a lehetőséget és szebb jövőt. Folytatjuk a listavezetők bemutatását. Schiffer Andrást, a Lehet Más a politika listavezetőjét Mészáros Antónia kérdezi majd. Köszönöm, hogy figyeltek ránk, viszontlátásra.